Várda Tibor várta és köszöntötte az ország különböző részeiről érkező mestereket a várdombi műhelyben a harmadik általa megszervezett kádár találkozón. Bár a hétvégi borongós időjárás megnehezítette az utazók dolgát, a kedvüket azért nem vette el. Úgy jött az ötlet, hogy szeretném összefogni valamilyen szinten a kádárságot, azokat az embereket, akik ugye ezt a szakmát tanulták, és legfőképp azokat az embereket, akik itt Bátorszéken tanulták ezt a szakmát. Nagyon kevesen választják ezt a hivatást, szinte nincs is Magyarországon utánpótlás, aki majd a mesterek helyébe léphet. A szakma nehézségei és az elhelyezkedési lehetőségek lecsökkenése is elrettenti a fiatalokat. Hát ez egy nagyon nehéz szakma, ugye? Hogy mi? Hát a fa. Tehát aki elmegy asztalosnak, az rengetegszer találkozik forgácslappal. Nálunk nincsen forgácslap, csak fa. Aki bejön a műhelybe és megérzi ennek az illatát, én szerintem az megfogja. A kádárok szerint ez egy szerelem, így csak azt tud beleragadni a szakmába, akinek szenvedélye a mesterség. Vas Péter 21 éve Ausztriában dolgozik kádárként, erre a jeles alkalomra minden évben szívesen eljön hazai mesterével együtt. Amikor összehúzzuk a hordókat, akkor a meleg tölgyfának a gőzei és a belső pörkölésének a füstje, ez ami megfogja az ember szerintem a legjobban, mert ez a legjobb. A pörkölt elfogyasztása közben koccintások közepette örültek egymásnak rég nem látott kollégák, beszélgettek a szakma jelenlegi helyzetéről, és megosztották legújabb tapasztalataikat a kádárok.